Sziasztok! Készítettem egy alkalmazást, ami képes a megbeszéléseket elemezni. Nézzük meg, hogyan is működik. Első körben fel kell tölteni a megbeszélésnek a hanganyagát vagy a videóanyagát. Készítettem egy fájlt, amit drag and drop módszerrel fogok és beillesztek a kezdőképernyőmre. Amíg zajlanak az események a kezdőképernyőn, folyamatában látjuk, hogy tölti fel, hogy elemzi a fájlt. Nézzük meg, hogy hogyan néz ki ez mobil nézetben. Itt el tudjuk forgatni a mobil telefonunkat függőlegesbe, vízszintesbe, és ugyanúgy a tablettünket is tudjuk forgatni függőlegesen, vízszintesen. Maradjunk most egyelőre a mobil nézetnél, úgyis azt használják a legtöbben. Mindjárt végére is ér a csíkunk, és elkészül első körben a megbeszélésünknek a transzkriptje, vagyis az átirata, ami szövegesen tartalmazza az elhangzottakat. Ennek a megbeszélésnek két szereplője volt, én és a feleségem, akit beszélő 1 és beszélő 2-ként azonosított a rendszer, viszont a hang alapján, viszont én ezt át tudom írni, hogy a beszélő 1 az legyen Pitti, a másik pedig legyen Katyinka. Ekkor átírja a transzkriptbe a neveket is. Ha szeretnénk, ezeket ki tudjuk exportálni TXT-be, és hogyha ChatGPT-be vagy más nyelvi modellel szeretnénk elemezni, akkor megtehetjük. De hogyha maradunk ebbe a rendszerbe, akkor átadjuk az elemzést neki. Visszaváltok most szélesebb képernyőre, hogy jobban lehessen követni az eseményeket. Középen van egy ablak elválasztó, amivel tudok játszani, hogy mennyi teret adok az átiratnak és mennyit az elemzésnek. Amikor megvan az átirat, akkor kérhetek tőle összefoglalót, feladatlistát és jegyzőkönyvet. Nézzünk egy összefoglalót, elkezdett dolgozni, és az összefoglalót alapján létrehoz egy rövidített változatát a megbeszélésnek. Ugyanúgy feladatlistát is tudunk kérni, ezek mind előre definiált kinézetűek. Például egy feladatlistánál a feladat, a felelős és a határidő is szerepel. Még egy jegyzőkönyv esetében az is természetesen egy előre definiált formátum szerint, ahol én definiáltam a résztvevőket, magát a helyszínt, illetve az időpontot, témát. Hogyha megvan, akkor pedig különböző megállapításokat és feladatokat kértem tőle. Ezeket ki lehet másolni a jobb felső sarokban lévő kis ikonnal vágólapra, ami HTML formátumban illeszti be Wordbe, Outlookba, egyéb Office termékekbe a látottakat. Az azt jelenti, hogy megtartja az itt látott formázást táblázatos módon. Ezen kívül még szabad szöveges kérdéseket is tehetek fel jegyzőkönyvvel kapcsolatban, például ki egyeztet a könyvelővel, Ballakati egyeztet a könyvelővel, és természetesen, hogy olyat kérdezek tőle, amire nincsen válasz, hogy hány éves a kapitány, akkor jelezni fogja, hogy az átiratban nem talált erre vonatkozó információt. Úgyhogy ennyi.